Elkészülni, vigyázz rajt! Egy utolsó nekirugaszkodás karácsony előtt. Ezen a reggelen több mint 30 000 magyar turista kelt útra, nagypapástól, nagymamástól, kütyögni sem tudó gyerekkel. Lényeg, hogy összeálljon a család, és nagyobb legyen a vámkedvezmény. Izzadó tenyerek, emelkedő szívverés, csak átjussunk végre. A szerencsésebbek már oda-át arra szólnak. A határ túloldalán az osztrák vámos csak int a kocsi áradatnak. Ki se jön a fülkéből. A felhajtók már a határon prospektusokkal bombázzák a naív magyar. Jöjjön már ide a kollégája, és maga mit osztogat? Egy Brucki cégnek a magnókat, videókat, kazettákat, rádiókat. Ez egy félig magyar üzlet, a Szilvánia textil üzlet. Egyébként a Rádió Danavízben is lehetett hallani, hogy miket árulunk. Hát én csak reklámokat osztogatok a boltban, nem vagyok. Mondja, hogy az előbb volt itt a francia televízió? Nem az előbb, csak múlt héten, hiszem csütörtökön. Ők is kíváncsiak voltak, hogy milyen a magyar forgalom. Igaz az, hogy a határ túloldalán már eladott kocsik vannak, használt kocsik, amiket akarnak már januárba behozni? Igen, igaz. Igaz, én nekem is van 2 is, amit tudok. Republik Österreich, olvashatjuk a táblán. A vágyok földjére léptünk. Ausztriában vagyunk, bal oldalt rögtön egy piros-fehér-zöld feliratú bolt, mellette egy frigideres autó húz el. Ez egy megszokott látvány lesz a későbbiekben, mert más nem látni, mint frigidert, és így tovább. Jó étvágyat! Mikor indultak? Reggel 4 órakor. Hogy a határnál ne kelljen sokat várakozni, hogy időbe átérjünk, vagy... És mit akartak venni? Hűtőládát. Sikerült is, 220 literes, és jó, meg vagyunk vele elégedve, jugoszláv gyártmány. Elhordjuk ide őnekik a sok pénzt. Hát ezt ugyan odahaza is meg tudná csinálni, akar melyik egy állami vállalat, egy üzlet, ugyanezt lebonyolíthatná, mint amit ez a horvát, ugye, mint maszek, ugyanezt lehetne állami szinten csinálni. Egy ilyen üzletet ott fölállítani, ami tele van hűtőszekrényekkel, nem kellene nekünk ide elvándorolni. És a pénz otthon maradna. Ne arra úgy, hogy megkérdezem, miért nem Magyarországon vásárolnak? A választék is kisebb. Úgy gondoltuk, hogy talán ugyanazért a pénzért tudunk többet. Bécsben látták-e a Grabent? Nem mentünk el Bécsig. A Kertnerstrasszét? Nem mentünk el Bécsig. A Stefán Kirchét? Nem mentünk Bécsig. Horváth úr, most dél van. Reggel óta mennyi frigidert adott el? Reggel óta? Mondja meg őszintén annyit? Hát? Annyi 25 darabot, 48,11 óráig. Mióta van itt ez az üzlete? 1974-kor nyitottam azt az üzletet, villanszerelőbolt volt egy kicsiny, aztán most a turizmus gyűjt, kicsit átépítünk videó tévére, aztán mostan van videó tévészerelőnk is, aztán most úgy a videó tévé jobban megy majdnem, mint a villanszerelő üzlet. Balra egy Trabant, rajta frigider. Egy élelmes boltos még boltot sem nyitott, hanem az országút mellé letett néhány konténert. Abból árulta a portékát. Délutánra már nem volt ott. Sokan egyébként már éjszaka elindultak, hogy reggel a nyitáskor a boltokban lehessenek. Egyébként a halál útjának is nevezik a Bécs és Hegyeshalom közötti utat, és az emlékezetes autóbusz tragédia óta sajnos sokan haltak itt meg. Néma memento, ez a kiégett Skoda, amelyben egy hazai gyekvő család lelte a halálát. A magyar autós itt mindig lelassít. A hajdani Nagy-Magyarország határához értünk, Burgenlandba, ahol a Brucki autókereskedő pazar kínálattal várja a pénzes magyart.
általában onnan ismerjük meg a magyarokat, hogy mind a két kez a zsebibe van. És nem veszi ki, még ha ránézek, akkor se. Ezt csak azért mondom figyelmeztetésül, mert egy jó viselkedés már mindjárt egész más kiszolgálást fönn magával. De meg aztán gondolom, hogy csapatostul is jönnek. Igen, hát az természetes, hogy egy valaki, akinek tulajdonképpen dolga van, de a többi az mind szeretné tudni és hallani, hogy mit mond. És mi van, és úgy szívják ment az itatós papír a tintát. És mennyi időt töltenek el általában itt válogatással, vásárlásra való készülődéssel a magyarok? Nekünk az a szerencség, hogy nagyon az elején vagyunk még, tehát előttük van még a rongyos üzlet, meg a cipőüzlet, meg a rádiós, videós üzlet, tehát itt általában 10-15 perc alatt egy csoportot le tudok. És vásárolnak is ezek a magyarok? Alkatrészt igen, és ami nagyon meglepő számunkra, olyan extrákat, amit egy osztrák se, például egy osztrák se enged meg magának, spoilert, 3000 shillingért. Egy nagyon kellemetlen dolog az, egy csoport már volt, aki felfedezte azt, hogy nálunk nem kell kifizetni a mervestejet, de a határon fölvette a mervestejet. Számomra nagyon meglepő az a kultúrigény, ami a magyaroknak van. Én már évek óta itt élek, és sok múzeumot nem láttam. Magyarok addig nem mennek haza, még ezt vagy azt nem látják. Ez egy abszolút pozitívum. Ez meglepő, mert azt hittem, hogy csak a Mária Hilfer Strasszére járnak. Ez az egyik. A másik része az, hogy a Mária Hilfer Strasszére járnak, és nincs meg a felvilágosítás otthon, hogy ugyanazt a perszil mosóport megkaphatja Magyarországon, és ezeket a démonszereket, ezek a kenceficéket, amit én nem tudom, hogy miért vásárolnak tonna számra, mert ugyanaz a cég ugyanott Magyarországon is létezik, talán sokszor minőségben jobb, mint a miénk. De nem lehet turkálni az asztalot, talán ez. És mi a negatívum? Mondjuk még ezen túl. A negatívum az, hogy az utolsó elmúlt 6 hónapban úgy lepiszkolódott Budapest és Nickelsdorf között a határ, azt önök is meg fogják tudni állapítani, hogy egyszer mindent eldobálnak. Mindent eldobálnak, ez egy óriási negatívum. Holott felállították ma a konténereket, felállították a szemetes ládákat, mindent. Itt nálunk is minden nap reggel azzal kezdődik, hogy nekem először el kell pucolni, amit az éjszaka folyamán itt hagytak. Sztiropolt, ilyen hungárocelt, meg dobozokat. Hogy mit csinálnak vele, nem tudom, mert a vámos az úgy is tudja Magyarországon, hogy ez egy új videorekorder, hát miért pakolja ki, vagy nem tudom miért. Úgy szól a legfrissebb bécsi vicc, hogy az osztrák kormány visszaadná Magyarországnak Burgenlandot, ha mi visszaadnánk nekik a bécsi Mária Hilfer Strasszét. És ennek van némi alapja. Német szót csak elvétve hallani az egykor csendes bécsi bevásárlóközpontban. Mindenütt magyarok. A bankok forintért cserébe garantált BC számlát kínálnak. Dollárban, márkában vagy shillingért, és ez nem más, mint felhívás forinti ajánlásra. Óvatos becslések szerint több 100 millió vándorolt így ki Ausztriába. Néha nem szeretnek minket, de korrektül mosolyognak a kereskedők. Ha a pénzünkért megtehetik. Ausztria sikeres évet zárt a magyar világútlevélnek és a magyar külkereskedőknek köszönhetően. Be akarnánk menni egy hipitornak vásárolni. És? Nem tudnak bemenni? Hát nem lehet bemenni, mert vannak bent. Ennyien vannak benne, hogy nem férnek be boltba? Nem térünk be. Várakozunk Hát itt vagyunk a Mária Hilfer Strasszén, ön honnan jött? Debrecenből. Debrecenből? Mikor indult? 9 órakor. Mikor? Este. Tegnap este 9-kor? Igen. És hol aludtak? A kocsiban. És mit ettek? Hát téli szalámit. Én tévét szeretnék, televíziót. Milyen televíziót? Színeset. Megvan a Siemens képmagnó? Igen. Kedi csókolom. Honnan jöttek? Hát Magyarország Tolna megyéből, Bátaszékről. Voltak már Ausztriában? Még nem. Soha? Ez az első utunk. És milyen érzés nyugaton lenni a Mária Hilfer Strasszén? Jó. Jó? Igen. Jó érzés. Mitől jó? Hát attól, hogy ez a sok nyüzsgés, forgás, sok a látnivaló, érdekesség. Hát nekem nagyon tetszik minden. Maga is először volt? Igen. Hát mondjuk Váci utca és ez között az a különbség, hogy mondjuk több a műszaki cikk, meg ilyesmi. Hölgy a Mária Hilfer Strasszén, csomagjairól és ruházatáról ítélve legalábbis magyar. Oda mentünk hozzá,
és megszólítottuk. Így képzelt el? Hát ilyenkor nem nagyon érkezik szétnézni az ember, itt tényleg csak szinte magyart lehet látni. Tegnap este volt a tévében, magyar tévében, hogy a bécsiek azt mondja elköltöztek, és a magyar csapatok elfoglalták, hát tényleg nagyon sok magyar van, de talán azért is, hogy a karácsony jön is, gondolom. Mikor indultak el hazulról? 1 órakor, éjszaka 1 órakor. És hol pihentek? Hát pihentünk itt aztán a kocsiba, amikor ideértünk, mert Mit elég ettek? közel. Mit főzött a családnak? Főztem, tegnap este otthon megfőztem, most meg szendvicset készítettem, amit elhoztam. Miért nem veszik meg ezeket a dolgokat mondjuk otthon? Hát mert otthon ez duplájába kerül szerintem. Bizony közel $1 milliárd vándorolt ki 1988-ban Magyarországról ide, és ez bizony nagyon sok. Igen, hogy ezt én nem tudom sem megcáfolni, sem megerősíteni, hogy ez a számokat. Igen, legálisan, illegális. De nagyon sok pénz, több 100 millió jött át, ez biztos. Ennek egész egyszerűen az oka, hogy az áruhiány Magyarországon, azt hiszem. És azért is keveredik most ez a két dolog, ugye turizmus és bevásárlás. És lesz belőle egy ilyen összetett valami, bevásárló turizmus. És ennek egyik helyszíne ez a nagyáruház a város szélén. A parkolót orfacsaró bűzlengi be, közelben Bécs városának szennyvíztisztítója. A Huma vásárlóit, autóbuszos turistáit ez nem igen zavarja. Hiszen itt a legolcsóbb a sör, a banán, a dezodor, kilószámra veszik és viszik a kávét, Egerből, Miskolcról, Sátoraljaújhelyről, az ország különböző pontjairól. Ezen a napon a Huma parkolóját közel 200 magyar autóbusz kereste fel. Ezen a napon a nagyáruház mind a 24 pénztára működött. Tegyük hozzá, hogy lézeres pénztár szinte mindent tud. Most mégis ennek ellenére akkora sorok álltak itt, mintha a pesti Skála metróban lettünk volna. Ez még nem baj, de az már igen, hogy néhány honfitársunk megissza a sört a gondolák között, majd az üres dobozt visszateszi a polcra. A WC-kből elviszik a trüllközőt és a papírt, no meg a jó klúdi csapot. A lényeg, hogy van banán, Rexona, Sentinel, Alvorado kávé és sok minden más, amit itthon is lehet kapni forintért. Minden egybe jönnek, mert mind busszal mennek, és akkor... Látom, hogy fáradt. Na, már nagyon, mert egész héten átmegy, reggeltől estéig. Nem? Mennyi merves tajat térítenek vissza egy hét alatt? Mennyit térítettek vissza? Na, naponta olyan 470-et írunk, és valami... 470 000? Nem, lapot írunk, és valami 90 000 shillinget fizetünk ki. Nem jutunk még ebédszünethez se jóformán. Itt mit intéznek? Hát itt mindenféle, a csoportvezetőket fizetjük ki, aztán a reklamációkat intézzük, és tulajdonképpen figyelzünk, hogy az áruval nem menjenek be. És milyen kuncsaft a magyar? Hát, mint a többi tulajdonképpen. És sok olyan szatyor van, amiben van valami? Amit a magyarok nem fizetnek ki? Ne, előfordul azért néha, hogy... És mit szoktak bent felejteni? Ja, vagy ilyen, hogy hívják, szappa, meg ilyen apró dolgokat. Nem tartom föl, dolgozzon csak tovább. Tetszik tudni? Én nem tudom különben, hogy mi. Igen, kellemetlen ez. Kellemetlen, de nem sokszor fordul el. És aki lop, az hogy jár? Van ott egy tábla, azt hiszem, ki is van téve. Arra hívják a detektívet. Ez fontos. Ez minden más áll. Maga szerint milyenek a magyar vásárlók? Szimpatikusak, ugye azért én is magam is magyar vagyok, ugye azért nem mondhatok rosszat rájuk. Jó volt nézni, ahogy vásároltunk. Szabadon, önfeledten, boldogan, hiszen sokáig nem tehettük ezt. Csak egyre vigyázzunk, ha szabad kérni. Maradjunk higgadtak, türelmesek, szimpatikus magyarok, és tiszteljük a másik ország szokásait. Annyit mondhatok jó tanácsként.
Itt az áru ára tükrözi a minőséget. Tehát aki olcsón vásárol, nem biztos, hogy valóban olcsón vásárolt, tehát nézze meg a minőséget, nézze meg az árat. Ha drágábban vásárol, valószínű, hogy jobb minőségű árut fog kapni. Tehát ez az egyik tényező. A másik tényező. Minél kisebb üzletbe vásárol, ahol esetleg garanciát nyújtanak, nem biztos, hogy Magyarországon ez érvényesíthető, vissza kell hozni az esetleges meghibásodás során az árut. Viszont vannak olyan üzletek, amelyek vették a fáradtságot, és Magyarországon kiépítették azt a hálózatukat, vagy megbízták azt a szerelőt, akik kifejezetten az ő boltjaikban árusított áruért, a garanciajegy bemutatása mellett természetesen vállalnak felelősséget, javítják, esetlegesen cserélik. De a legnagyobb garanciát szerintem az adja, hogyha olyan nagynevű és nagyobb áruházakba vásárol a magyar, ahol effektíve maga az áruház nagysága, vagy az áruház lánc nagysága garancia arra, hogy a vevő teljes mértékig megkapja a megfelelő árut, illetve csere vagy hibásodás esetén természetesen ezt meg tudják oldani. Eljön a magyar Ausztriába. Itt van, hát elsődlegesen ugye, mivel az autós és turista forgalom belül az autós turizmus azért elég számottevő, vegyük a közlekedési szabályokat. A fő gondot egyébként ez okozza, éppenséggel, ha azt veszem, semmivel nem. Nincs nagy különbség a magyar és az osztrák közlekedési szabályok között, tehát ez azt jelenti, a sebességkorlátozás, ami ki van írva a határon, ugyanúgy betartandó, radarellenőrzéstől kezdve fotózásig minden elképzelhető, szintén nagyon kemény pénzeket kell fizetni helyszínen. És amit talán kevesen tudnak a magyarok, hogyha nem fizetőképes, akkor értéktárgyat is elvehet a rendőr, és arról ad átvételi elismervényt. Induljunk hazafelé. Nézzük a Mervestajert, de előbb még érjünk el a határig. Igen. Tehát ott tartottunk, hogy megvettük az árut. Amire nagyon fölhívnám a figyelmet, és ez nagyfokú tájékozatlanságból adódik. Az osztrák vámjogszabály a következőt mondja ki. Az áru, amennyiben szabályszerűen elhagyta az országot, tehát a visszautazó magyarral kilép az áru, tehát az áru jelen van, ez egy lényeges dolog, és bemutatja a bolt által kapott számlát és az úgynevezett Mervestajár formulát, amit a bolt töltött ki, többletértékadó formulát, abban az esetben visszajár neki a Mervestajár akkor, ha ezt előre ő kifizette. Most már gyakorlatban előfordul, hogy nagyon sok bolt azt követi, azt az elvet, hogy előre nem fizetteti ki az értéktöbbletadót, hanem megkéri a magyar állampolgárt, hogy ugyanúgy, amikor elhagyja az áru az osztrák területet, léptesse ki az árut, pecsételtesse le az osztrák vámhatósággal, és küldje vissza a boltnak. Ha itt bárhol ebbe, amit most elmondtam, ebben a fázisban gond van, akkor a magyar állampolgár polgári úton perelni fogja a bolt, amelyik természetesen szintén elszámolási kötelezettséggel tartozik az itteni pénzügyminisztériumnak. Kasszát csinál az osztrák, bezártak a boltok, mi meg készülődünk hazafelé a vámáru nyilatkozathoz. Mögöttem Nickelsdorf, este fél hét lesz, 5 perc múlva, nem tudom, hogy mit tetszenek hallani a szél miatt, de valami borzasztó, hogy milyen szél fúj, rettenetes hideg van, az autósok türelmetlenek, egymás sarkát tapossák, és a kocsisor vége valahol a Nickelsdorfi falun túl van. Itt viszont előttünk van még a Mervestajár, az átkelés a határon, a többlet adó visszatérítés, sorbanállás, utána még egyszer ugyanez Hegyeshalomnál. Most van este fél hét, én az elképzeléseim szerint kb. Éjfélkor fognak ezek az autók tovább menni Hegyeshalomtól, bármennyire is igyekeznek a vámosok. Kollégáimmal már az elején megállapodtunk abban, hogy soha nem lennénk vámosok, mert ennyi autót végigvizsgálni, szóval ez emberfeletti munka. A kocsi tulajdonosoknál meg fogalmazódik a hamleti kérdés, hogy írni vagy nem írni, mármint hogy mit valljunk be és mit nem. Debrecenből, Balasagyarmatról, Szegedről, az ország különböző tájairól vezényeltek ide vámtiszteket, hogy bírják valahogy a karácsonyi forgalmat.
Szinte pihenő nélkül végzik az ember feletti munkát, és az utas mégis elégedetlen. Hány éves tetszik lenni? 73. 73. Hányat tetszenek ülni itten? 5-en, ugye? 5-en. Egy család, ugye? Egy család. Egy család. Most volt életében először Ausztriában? Most. És hogy tetszett? Hát szép. Szép. És van minden. Aha. És azt mondja meg nekem, hogy miért nem inkább Pozsonyba mentek el esetleg, vagy Szófiába egyet kirándulni? Hol a pénz? Aha. Értem. Nyugdíjból nem A fia ül maga mellett? Az. Máskor is elvitte így már magát külföldre? Hogyne, Szlovákiába járunk többször. Aha. És mit tetszettek venni? Egy videót vettünk. Videót? Én vagyok a nagymama. Várom a nagylant, már elment a WC-re, hogy jöjjön. És honnan jöttek? Itt voltunk bent, minek mondják, no. De Magyarországról honnan jöttek? Magyarországról, Hartú, Németkérről. Az melyik megyében van? Paks. Paks mellett. És mit tetszettek venni? Hát azt a kis gyerekeknek, az unokáknak jobban mondva. De mit vámoltatnak? Sokat úgy, hogy be van írva. De mit vámoltatnak? Nem szeretnénk semmit, hát nem is sokat vettünk, mert tényleg olyan ára van neki, hogy... Most én nem vámos vagyok, én riporter vagyok, nyugodtan megmondhatja. Értem, hát én... Videót vettek? Igen, egyet hozott az unokám. Aha. Egyet Mondja, hozott. milyen Bécs? Volt már ott? Mi sohasem. És hát látta? Nagy. Láttam. És milyen Láttam. volt? Hát nagy. Mi a problémája? Hát nem érzek én most már semmit. Most már megnyugodott. Hát semmi probléma. Kicsit ideges volt, fárasztó volt Bécs? Hát, Elég fárasztó. Na, most a mentősök elviszik egy EKG-re. Hol tetszik lakni? Csengeli. Csengeli. Szabolcsba? Szegedbe. Szegedbe. Elviszik a mentősök egy EKG-ra, megcsinálják, és utána mehet haza. Mindenkivel együtt. De hogy? Picit engedje már lejjebb az ablakot, egy csöpöt, biztos, hogy hideg van. Jó estét kívánok mindenkinek a kocsiba. Látom az utánfutóban ott a fagyasztó. Igen, azért már nálunk nem lehet kapni, uraim, és manapság, amilyen drága lesz a hús, rákészülünk arra, hogy vágunk 2. Ne haragudjon, asszonyom, de önnek pehje volt, én azt hiszem, mert hiszen a vámőrség akciócsoportjával találta magát szembe. Ők ellenőriztek, maga meg fennakadt. Azt hiszem, ez egy abszolút peh, nem? Így igaz. De mégis hogy gondolt? Tehát miért nem vallotta be? Már ne haragudjon, hogy ilyen naívul teszem fel a kérdést. Beval valamit, fölírja, akkor nincs probléma. 2 mettételt fölírtam, többit nem gondoltam át. A busz beléptető vizsgálata során a nála levő árumennyiségről nem tett írásban árubejelentést, ez körülbelül egy olyan megközelítek 80 000 forint értékű áru. Önök mennyire tudják követni azt, hogy mit visznek ki, vagy mit hoznak be az állampolgárok? Tehát próbálnak-e ügyeskedni? Tudják-e önök egyáltalán ellenőrizni ezt a gépjármű áradatot? A jelenlegi szabályok szerint és előjárőnk utasítása szerint totális ellenőrzésről itt szó sincs. Ezt a nagy forgalmat nem is cél, és nincs is ilyen feladatunk, hogy totális ellenőrzés alá vonjuk a határforgalmat. Ennek ellenére, hogy voltak-e, vannak-e, ez mindig volt, mindig lesz, és jelenleg is vannak olyanok, akik ügyeskednek, és megpróbálják kijátszani az előírásokat. Alkalomattán és szinte minden nap szúrópróba ellenőrzéseket tartunk, adott esetben tételes vizsgálatot. Ez természetes, ez nagyon-nagyon kevés kocsinál tudjuk ezt megcsinálni, és ezek bizony meglepő eredményeket produkálnak adott esetben, aminek szinte majdnem minden esetben az a vége, hogy az útlevél bevonásra kerül, és nem éri meg itt pár ezer forinttal kísérletezgetni, mert sajnos ma már akkor hiába sírnak, hogy ne csináljunk az ügyből ügyet, és gondoljunk a családra, meg arra, hogy először utaztak. Kérem szépen, amikor eldugjuk az árut, illetve valótlanul nyilatkozunk, akkor arra is kell gondolni, hogy mi lesz olyankor, ha a szúrópróbaszerű ellenőrzésnél ezt megtalálják. Gond lehet belőle. A kollégáinknak ez a feladatuk, ezért kapják a fizetést, hogy ellenőrzést tartsanak. Őtőlük ne kérjék azt, hogy kövessenek el szabálytalanságot, hogy tekinteni, ne csináljanak jegyzőket, nekik ezt rögzíteni kell. Kedves utasok, gondoljanak arra, hogy milyen probléma lehet ebből, ha erre rájövünk. Még valami az interjú és beszélgetésünk végén. Miközben mi itt forgattuk ezt a filmet, aközben mondta be a rádió, és értesültünk arról, hogy 1989. január 1-től
nem kötelező a 3000 forintot beváltani, mindenki utazhat a világútlevél birtokában. Ehhez mit szólnak önök? Hát mindahogy most is alig tudunk szóhoz jutni, szóval ez nekünk egy újabb nagyon nagy feladat lesz. Nyilván ez megfontoltan döntés alapján született és egy jó dolog lesz, több feladatot jelent ez nekünk. Hogy konkrétan mi lesz? Az élethez kell alkalmazkodni nekünk, és a szolgálatot és a feladatainkat annak megfelelően kell majd átszervezni, hogy még gyorsabban tudjuk az utasoknak az átléptetését biztosítani. Óriási a forgalom, óriási a dugó, és az emberek a kocsin körmölik a vámáru nyilatkozatot. Sajnos ez a mi tapasztalatunk, annak ellenére, hogy kiutazáskor mindenkinek átadjuk a vámáru nyilatkozatot. Nem tudni, hogy miért, de nincs idő ezt elolvasni külföldi tartózkodás alatt. Nem töltik ki, idehaza több órás várakozás után kezdik kitölteni a vámáru nyilatkozatot. Rettenetesen zavarja ez a forgalmat, de nagyon zavarja saját maga átléptetését is ezzel az utas. És azt is megfigyeltem, hogy a vámos szólt neki, akkor még ő volt felháborodva. Igen, hát sajnos pedig jó indulatólag szólt a vámos neki, mert azzal, hogy ott elkezd a gépkocsi tetején írni az okmányát, a mögötte lévő kocsiknak hiába van készen az okmányuk, egyszerűen nem tudnak elhaladni. És ilyenkor szól, amíg lehet félreállítunk kocsit, de hát véges a mi területünk is, ahova félre tudunk gépkocsikat állítani, és sajnos a forgalmat akadályozzák ezek az emberek. A túloldalon is egy beteg akadt, akihez mentőt hívtak, és itt meg 3 beteg akadt. Egy öreg bácsi, akit megvizsgáltak a mentősök, és most még megy vissza az autóhoz, egy nagypapa, és itt bent a kocsiban fekszik egy beteg, akit Mosonmagyaróvárra elszállítanak a mentők. Jó estét kívánok! Ne haragudjon, hogy megszólítom, de látom, hogy egy picikét még a fején van egy kis seb. Igen, ami az által. Nagyon fárasztó volt ez az út? Nem különösebben. Miért jött Bécsbe? Vásárolni. És hogy lett rosszul? Bevertem a fejemet. És mit érzett? Különösebben semmi, az, hogy fáj. Egy picit el kell mennie orvoshoz. Mit vásároltak? Tévét. Hát én kívánom önnek, hogy ez a kaland jobban végződjön, mint itt a mentőautóban. Tévét? Fordul vissza a mentőautó és indul Mosonmagyaróvár felé. A krónikához még azt tartozik, hogy december 16-án egy idős asszony a Huma áruház előtti parkolóban meghalt. Nagymama volt, elfáradt, vásárolni jött.